Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Classic Casting legújabb adásában. Ma az M-Cars találkozót hoztuk el nektek. Köszöntök mindenkit szeretettel a Classic Casting adásában. Én Mihászki Tamás vagyok, az American Car Group Hungary elnöke, az M-Cars sorozatnak a kitalálója. Ez a 13. eseményünk volt itt az Aero Parkban. Egyébként ez egy roadshow jellegű buli, tehát gyakorlatilag nem innen indult, de most már harmadik éve itt vagyunk, ezt nagyon szeretjük, ezt a helyszínt, mert imádjuk a régi repülőgépeket, és ha nem is amerikai vonatkozásúak a repülőgépek, bár valamilyen szinten egyébként mindegyik az, de nagyon jól passzolnak így egymáshoz az autók. Az autósok szeretnek így beállni a gépekhez és csinálni ilyen különleges fotókat, úgyhogy tulajdonképpen nagyon szeretjük ezt a helyszínt. Ami visszatérve egy kicsit erre a sorozatra, ez a 13. éve megy, tulajdonképpen 14. éve, de a Covid idején ugye egy rendezvényünk elmaradt, a 12. és ahelyett tavaly egy Reloaded 12-es felvonást csináltunk, szintén itt az Aero Parkban. Akkor volt egy kis eső, szerencsére ma csodálatos időnk volt, egész nap fátyolosan, de sütött a napocska, nagyon kellemes volt az idő, és rengetegen voltunk. Talán azt mondhatnám, hogy itt az Aero Parkban talán a legtöbben most voltunk, talán a 10-es volt, amikor több autó volt. Ami lényeg, hogy annyira megtelt itt az egész plac, körbeálltuk a repülőgépeket előről, hátulról, a hátsó szekció is megtelt, és a középső is, úgyhogy több mint 500 autó jött el a mai nap folyamán, ami egy gyönyörű szép szám, főleg ilyen egy kupacba. Rengeteg különleges jármű jött el, volt olyan katonai autó, ami én nem is tudom, hogy mekkora súlya van, de borzasztó, tehát a 254-esnél, de olyan magas volt, hogy fölérte így gyakorlatilag az orrácskájának a közepéig. Az volt a legnagyobb járművünk, és volt egy nagyon-nagyon hosszú limónk is, ami egy Cadillacből alakították át. Nem tudom annak is a pontos méreteit, de kb. Egy ilyen 4 Corvette-nek a hossza volt, a hátuljában úszómedence, klasszikusan, csak hogy még egy kicsit. Annak is a kiállása kb. Egy olyan 2 órát vett igénybe, mert ő beállt ide középre, és ugye körbezárták az autók, úgyhogy amikor kiengedték őt, akkor az ide-oda tolatgatással durván 2 óra alatt sikerült neki kiállnia, úgyhogy ez egy ilyen jópofa kis szösszelet volt. Ezen kívül egyébként összesen 15 díjat osztottunk ki különleges jármű kategóriába, amit egyébként mi szoktunk megnézni, olyan autókat, amik valamiért különlegesek, tehát vagy a gyártás miatt nagyon különlegesek, vagy azért, mert egy ilyen nagyon egyedi átépítés van, vagy mint például az a katonai autó, ami ilyen világszinten is nagyon kevés van belőle. Nyilván Magyarországon ez az egy, és még az érdekesség, hogy még forgalomban is sikerült nagy nehezen helyezni, természetesen olyan jogsival lehet csak vezetni, ami a bizonyos, nem tudom én hány tonna fölött, nem vagyok pontosan tisztában, mert nekem sincs ilyen kamion jogosítványom, tehát ugye azzal tudták vezetni. Ezeket a díjakat ilyen különleges járműveknek osztottuk szét, ezen kívül díjaztuk mindig a legrégebbi és a legmesszebbről érkezett autókat. Most is volt 2 nagyon régi autónk, egy 1922-es és egy 1928-as Chevrolet és egy Fordunk, volt a 2 legidősebb autó, és a legmesszebbről érkezett autónk, az pedig Kelet-Magyarország Csücskéből érkezett, 263 kilométerről, a második helyezett 211 kilométerről érkezett Gyuláról, úgyhogy ugye így 2 elsőt ezt így megjegyeztem. Gyakorlatilag ezek azok az érdekességek, amik azt mondom, hogy szerencsére most már így ezt a sorozatot egyedülállóvá tették az országban, hiszen mindig igyekeztem találni olyan helyet, olyan helyszínt, olyan parkot, ahol egy kulturált családi rendezvényt lehet csinálni,
ami alatt azt értem, hogy elsősorban nem az esti partin van a lényeg, hanem a szép autókon, és azokon a gazdákon, akik ezeket az autókat nem csak azért tartják, hogy elmenjenek A-ból B pontba, hanem így szeretgetik ezeket a járműveket, legyen az új vagy régi, ápolgatják őket, vigyáznak rájuk, és ez itt is látszódott, hogy senkire nem kell rászólni, hogy ne poroljon, meg ilyenek. És akkor eljönnek, barátkoznak, ismerősök, van sok társklubunk, ilyen kisebb klubok, akik csatlakoznak szintén az American Car Proof Hungary-hez, és ők is eljönnek, Cadillac Club of Hungary, Dodge Club, Challenger Club érkezett, Szlovákiából érkezett egy klub, akik voltak, Ford Cruising, aki képviseltette magát, úgyhogy ők mindig szoktak jönni ezekre a rendezvényekre, nyilván nagy szeretettel fogadjuk őket, és nem csak azért, mert régi barátok, hanem azért is, mert ugye csapatostól érkeznek, ilyen jó pofa, amikor hasonló vagy közel egyforma járművek, ugye rengeteg látunk egy ilyen nagy csokor Ford Mustangot itt a klub képviseletében, a másik oldalon ugye a mopár sorban rengeteg Challengert különböző évjáratokban és különböző típusokból, és igazából hát ezek teszik, azt mondom, hogy érdekessé és különlegessé egy ilyen rendezvényt, és sok olyan ember tud összejönni, akik amúgy esetleg nem ismerik egymást, de így valamilyen szinten közös az érdeklődési körük, és nyilván mondom, szeretgetik ezeket a járműveket. Ez egy 74-es Chrysler, New Yorker. Gyerekkori álom valósult meg, mint az, hogy nagyon sokaknál. Igazából 71-eset szerettem volna, mert 71-es születésű vagyok, de nem volt ebben a kategóriában ilyen autó, úgyhogy ezt így igazából egy Lincoln-t kerestem, egy Mark 4-est, és elvitték az orrom elől, és ezt megmutatták a garázsban, és akkor ebbe beleszerettem egyből. Igazából a feltételek az volt, hogy ne legyen B-oszlop, ne legyen keret az ablak körül, hátul telilámpás legyen, hátsó kerékhajtású legyen, tehát ez az alap. Meg hogy nagy motor legyen, és egy 7.2-es benzines motor van benne. Igazából már OT-san vettem. Apróságokkal kellett foglalkozni, ilyen elektronikai dolgokkal, meg esetleg egy kis futómű felújítás még ráfér, de folyamatosan vannak rajta kis apró javítások, de mindig is üzemképes, üzembiztos, és lehet vele hajózni az úton. Igazából ezt tavaly júliusban vettem, akkor még nem volt nagyon üzemképes, hogy úgy lehessen vele menni. Most idén kezdtem el találkozókra járni vele, de mindegyiken ott szeretnék lenni, mert annak van hangulata, vissza lehet menni az időbe, amikor úgy igazából élet volt, és autóméretek. Az úton, ha megyünk, akkor folyamatosan vagy megy ez a jelzés, visszajelzés, meg a kamerázás, fotózás. Azért nem egy mindennapos autó, és elég hosszú is, hogy azért megjelenése van. Ha minden igaz, úgy 91-ben hozták be az országba, ha jól tudom, 91-92 körül. Talán a Steve Bone hozta be, úgy olvastam. Utána sokáig pihent vidéken, Nyíregyházán vagy Debrecen környékén, és 2016-tól, 17-től meg garázsban állt egészen tavalyi évig, amikor én elhoztam. Az autómat szeretném bemutatni, ő egy 79-es Cadillac Eldorado, gyárilag 4500-as V8-al jött ki az autó, 4 sebességes automataváltó,
Odakint csak 2 ajtós luxuskupéként forgalmazták. 4 ajtós változata volt a Seville, ami hát formában hasonlított rá, de nem nyújtott ezt az élményt. Az autó 92-ben került az országba, színe gyári szín, az összes króm és minden, ami rajta van, minden gyári és minden eredeti. 3 éve került hozzám az autó, próbálom gyári állapotra és gyári alkatrészekkel visszaállítani úgymond az eredeti állapotára. Alkatrész mindent be tudok hozzászerezni, és 1-2 héten belül minden megjön, és csak Amerikából. Full extrás az autó, a klímától kezdve elektromos ülésekig, állítható kormány, motoros elektromos ülések, szervókormány, motoros csomagtér, nyitás, zárás, a kor 79-nek megfelelő extrák, 4-sebességes automata overdrive-val, jelenlegi fogyasztásom most egy ilyen 100 km-es túrán 15 literben állt meg, ami azt mondom, hogy egy ekkora motortól szerintem teljesen elfogadható. Automodelleket gyűjtök emellett, egy olyan 150-200 darabos modellgyűjteményem van, ami csak amerikai autó. Egy olyan 4-5 éve szántam rá magam, hogy kell valami amerikai. Egy 2000-es évjáratú Chevy Camaróval kezdtem, ami amerikai, de nekem nem adta ezt az érzést. És rákezdtem arra kattanni, hogy csak olyan kell, amit gyerekkorom óta szerettem volna, egy 80-as évekbeli kocka, ami tényleg kocka. Nagyon tetszenek a 2 ajtós karosszéria formák, ugye a hosszú orr és a rövid falrész. Amerikai autós csoportban a Facebookon találtam az Eldorádót, szinte gondolkodás nélkül álltam bele, és mondtam azt, hogy nekem ez kell. Camaro közben elment, ő pedig jött helyette. Eredetvizsgán csodálkozott mindenki rajta, hogy egyszerűen full rozsdamentes az autó, akár az alváz, akár a karosszéria, motorikusan váltó, hibátlan. Mondom, 92 óta van az országban, itthon a 7. tulaja vagyok, viszont tényleg azt mondom, hogy eléggé karbantartott és rendben lévő autó volt. Tavaly 4-5 találkozón voltunk, a legtávolabbi Komáron voltam, egy 600 km 2 nap alatt, lekopogom hiba nélkül, gond nélkül, autópályán hozta a teljesítményt, ugye az utazósebesség is megfelelő volt, ez 120-130-as tempót bőven hozta. Folyamatban van a beltér, csinosítása még, 1-2 elhasználódott, elkopott alkatrészt akarom még kicserélgetni, ami, mivel ugye ebben csak ebbe gyártották le, azért ugye nehézkesebb beszerezni, meg egy kicsit ugye anyagilag szerintem drágább. Mindenki vagy egy like jelet küld, vagy pedig egyből a fényképezőgép telefon kerül elő, és ugye fotózzák körbe. Nem egyszer, nem 2 állítottak már meg. Parkolóban nem igazán fér be, tehát egy olyan 20 centit lóg ki az itthoni európai parkolóhelyekről. Ezért vagy keresztben állok, vagy pedig egy távolra eső helyen, de mindig jönnek oda és kérdezgetnek, ugye átnézik, megnézzük, megmutogatom nagyon szívesen. Most is itt a találkozón nem 2 gyerkőc ült be, és ugye fotózták a szülei. Lelkes mindenki, és nagyon tetszik mindenkinek, nagyon szeretik. Amerikai autós mánia, hát szerintem az gyerekkorban kezdődött, egész kisgyerekként. Igazából minden autó és a country zene is érdekelt már gyerekként, akkor még 100 fok Celsius és amikor az ember hozzájutott valami komolyabb külföldi countryhoz, akkor az is ugyanígy vele járt. A gyerekkori álmom igazából egy C3-as Corvette volt, az is volt az első autóm 10x évvel ezelőtt. Azt az építkezés elvitte, és később kezdtem gondolkodni egy 70-es évek előtti autón, hogy a Corvette 74-es volt, és mindenképpen 70 előtti autót szerettem volna, azok a formák tetszettek legjobban, és 2 ajtós kupékban gondolkodtam, vagy hardtopokban. Cabriót nem szeretem igazából, tehát így esett a választási a végén ő rá. Az élete nagyon nagy részét egyébként Amerikában töltötte. Mielőtt én megvásároltam, 3 évvel ezelőtt, azelőtt hozta be
dán kereskedő, aki a német tulajdonosnak eladta, a német tulajdonosnál 3 évet volt. Tehát nálam van 3 év felújítás volt, 4 éve készült el, 7, tehát 10 év az, ami Amerikán kívül töltött az autó. Ugye 2 ajtós autókat kerestem, hardtopokat, kivéve Kaiser Newportot, ugyanis ez a forma egyáltalán nem tetszett fényképek alapján. Egészen addig, míg élőben meg nem láttam egyet. A piros autókat gyűlölöm, az piros színű volt, de a forma nagyon megtetszett, így a végén mégiscsak rákerült a listára a Chrysler Newport is, és így hozta a sors, hogy egy ilyenben ülhetek. Most tervezünk éppen egy szlovéniai utat barátokkal, külföldön még nem járt az autó, mióta elkészült. Ez egy rövidebb 400 kilométeres túra lesz oda, 400 vissza, meg amit ott kint tekergünk egy barbecue fesztiválon. Az autónak egyébként minden egyes porcikája eredeti, tehát mindent sikerült megmenteni, illetve eleve jó állapotban volt, nincs semmi extra, se bőrözés, semmi, de a szőnyektől kezdve mindene. Eleve abszolút ragaszkodom a gyári állapotokhoz autóknál. Biztos, hogy szeretnék egy tuning autót is, de egyelőre nem ez a cél, tehát a gyári állapot megőrzése minden autómnál. Hát igazából a felújítás 3 évig készült, hát úgy volt, hogy kicsit ugye OT képes legyen, azt ugye nem kicsit kell hozzányúlni. A motor kikerült, ugye a tűzfalat, stb. Alvázat meg tudjuk tisztítani, lefesteni. Hát ha már így alakult, akkor kicsit csinosítsuk tovább. Belül észrevettem, felületi rozsda, lakatolva soha nem volt az autó, sem előtte, sem törve, ugyanis fémig leszettük. A lényeg az, hogy ugye a barátok, ezt már ne hagyd így, akkor azt már miért nem csináljuk meg, és a végén így került teljes szétszerelésre. A beltéren kívül minden csak megcsinosítva lett egyébként, beltérhez nem nyúltunk hozzá, és hát ez hétvégente, ugye a család még ment, családi találkozók, születésnapok, egyebek, addig én a garázsban töltöttem ezt a 3 évet, ez már majdnem válással végződött, de csak elkészült. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainktól sem. Sziasztok! Jó van, elég volt, na.